Igen. 1 perc is kezdődik, így igaz. Át is váltok nektek most már arra a screenre. A screenre? Ez elvileg ez igen. az. És akkor itt leskelődjük közben. Akkor már itt már néz egy olyan hangot, majd szóljatok ellenőrizni. Elvileg jó kéne legyen. Elvileg jó kéne legyen, aztán majd szóltok. Így van. Gyerünk Ferezt feljani. Megvan melyik a füled, live melyik? Hát nem mindegy. Úgyhogy a Stalkerről szerintem nem lesz új dolog, ugye ők érthető módon elmaradtak most a fejlesztéssel. Ja, igen. Meg biztos. ugye relokálták a stúdiót, blablabla. Anyám! Istenem, be kéne jobban járatni ezt a Sennheiser-t. Nem használjuk sokszor. Az a baj, hogy nem elégszer. Figyelj, Let's go! Pisti. Új. Lehet, hogy offenzív lesz, srácok, vigyázzatok magatokra. Valaki lehet meg fog halni. Igen. Szerintem. Valószínűleg le fognak lőni valakit. Én gyanítom, hogy ez fog történni. Ó, igen. De szerintem Jeff fogja kezdeni, nem? Dehogy nem. Hogy nem, már itt is van? Hello! Szevasz! Tudod, nem live. Persze, hogy nem. Felvették meg 2 orosz szavazatot. Azt, hogy élőben vannak Los Angelesből. Milyen menő néz ki? Picit halk, akkor adjunk nekik egy kis hangot, Pisti. Tudod, ki hiányzik el az eventről? Neki. A Drak. De igen, ő hiányzik. We'll have games for you. It doesn't matter your platform of choice. We're all here to come together as one community that simply loves the art of amazing video games. The biggest franchises in the industry are here, like Call of Duty. You'll get introduced to exciting new worlds, new teams, and we'll make room for small independent developers who we think deserve the spotlight too. If we do this right, hopefully you'll discover a few new games to put on your wish list. And even if you don't get every announcement that you desire, let's face it, you're not going to get everything today, but we've got a lot of great stuff. So let's get started. Hát öcsém! Over 30 years ago, Capcom Street Fighter hit arcades. Igen, and tudjuk. ever since, this legendary Japanese fighting game series has continued to evolve. Street Fighter 6 is coming in 2023, and right now, we're excited to officially confirm a character coming Na, to és mégis kit? and show you the exclusive first gameplay footage. Enjoy. World Premiere. Exclusive gameplay footage. You won't know what hit you. Let me have some fun. Let's get this mission started. Egy kis guy gameplay. Rohadt jól néznek ki a hátterek amúgy. Nekem a mappoknak azt tetszik, hogy tudod így nem annyira üres. Igen. Good fight. Got you in my sights. Mindig azt, hogy Moody animációban kurva jól néz ki. Nagyon. Nem tudom, a fighting game community mindig olyan érdekes volt. Hogy azon belül iszonyatosan pörögnek ezek a cuccok, meg egy nagyon-nagyon aktív community. Hogy úgy várják, mint a messiás. Tudod, hogy miért nincs akkora rajongó tábor a fighting game-eknek? Na, Mert kell a legtöbb hozzá ember skill. kurva szar benne. Igen. Igen, én is. Az biztos. Igen. Kell hozzá skill, nem is kevés. Igen. De multiplatformra jön ez is, 2023, ezt ugye megtudtuk már a PS eventről, és volt egy kis guy reveal. All right. Next, it's time for a brand new game announcement here at Summer Game Fest. Check this out. No, mindegy. Be kell... 20th Century Fox? Micsoda? Focus Home Interactive? De 20th Century Fox? Our mission was to enter the Tantalus base, locate the concept relay, and bring it back online. Mi a szar? We found the relay, De... but there was a problem. Most hirtelen én is az életbe gondoltam. Nem véletlenül. Get that door closed now, Private. Ez az. Close that
Ez Alien cucc, srácok. Baszki, ne basszol. De biztos, hogy az. Releases of One Piece. Mi a töcsköm? Na de erre nem gondoltam. De ez lehet, hogy valami... Nem content az előző gamehez. Á, nem hiszem, akkor nem ilyen trailer. Igen. Még az ilyen nagyon multikóp. Oké. This ain't good. What we found was a new kind of evil. De ki? De az a baj, hogy fókusz. Interakt. Na mindegy, nem bátjuk. Igen. Az mi a faszom? This Az? was human. Mi a faszom? Oké, de mik azok a szar? Valami nekem úgy. Yes! Nem tudom, kicsit off-nak tűnik nekem. Mi volt az a valami? Mit volt? Milyen fegyverrel ülök? A Pulse Rifle-nek nem ilyen hangja van. Nem, az nem is Pulse Rifle, oké. Én is valami androidokra gondoltam, srácok, de... I don't know what I saw. Olyan fura! Olyan lesz, mint a GTFO. Csak Alien. Hát de olyat már jött, de az most jött ki tavaly. Mondjuk igen. I still see. Ott a farkinc, Új. Now everyone's dead. And someone needs to know. Baszki. Most teljesen meg vagyok lőve. Aliens? Aliens. Dark Descent. Oh! Jó van, Twin Stick Shooter. Jó van. Na, Így már más. Így már más. Oké. That was Aliens Dark Descent, and it's coming in 2023 to console and PC. Next, 2 years ago at the Game Awards, we revealed the Callisto Protocol. Oh, the creative forces behind the Dead Space franchise. Today, I am thrilled to get to show you the first raw gameplay alongside Callisto its Protocol creator, gameplay. Glenn Bazd meg, de kurva jó, ez az. Na most erre a kíváncsi vagyok. Schofield cut of the brand new trailer with a little more gore. Ez more gore? Ja igen, az előzőben nem volt elég gore, bazd meg. Most tök dolog, hogy nyakukon van a HP csikre a gerincükön. Take a look outside. Did you know that they call Callisto the dead moon? Szóval a Callisto egy hold. Just like you would have been if I hadn't fished you out of that wreck. So whatever you're holding on to right there, that's your old life. You gotta let that go. Jól néz ki amúgy. Because your new life. Ezek a srácok nagyon értenek a parához. Ezeket a jeleneteket már láttuk. Azt mondta Jeff, hogy raw gameplay lesz. Ugye ez még az előző trailer. Igen. Rohadt para lesz az játék. Mi a szar az a kígyó kíveinek? I just love that last part. Gives me chills every time. Oké. Baszki. Vérezni fogja. Nagyon durva lesz, nagyon véres. Nagyon sok hasonló elemet látunk amúgy egyébként. Bassz meg! Lett itt a fél fejé! Welcome to your new home. Azt a rohadt. Igen, ez inkább egy ilyen montázs volt, plusz gameplay, plusz az előző térben, de akkor azt a rohadt. Na ez.
Ez kurva, és december 2, ott van. Nem fog elcsúszni. Nem, mi? Remélem nem. That's right, we know what you wanted to see, and joining me now, Glenn Schofield, Striking Distance. Glenn, first of all, congratulations, this game looks absolutely incredible. I gotta say, the fact that you have built this team, this studio, new IP, shipping this December, all in COVID. Yeah, thanks, man. Thanks for having us. I really do appreciate it, Jeff. And you know, for a second, just give me a second. You know, I want to thank you for all you've done for the game industry all these years, man. I think I've known you like 16, 17 years now, and you've been an ambassador. You've amplified new games, new studios, and I just want to thank you. I really do. Amúgy Joff, nem Jeff, de én Not about me, it's about you guys. Yeah, I know, but nagyon sokat szokták nyalni a tökét. Félig meddig joggal. This game, so people saw the trailer, but what I'm so excited today is that you just brought a raw gameplay sequence. This game is in development, and people are going to be blown away, I think, when they see it. But tell us a bit about what are we going to see today? Yeah, we got a couple minutes of, like you said, like raw gameplay. Two segments in the first half of the game. One is a med bay, another one is a power station. Még most jön. Mi most jön a gameplay, akkor jó. Some new enemies, some brutality, some just about everything. We're showcasing a new weapon called the Grip. Okay. It's like a gravity gun, but it picks up the enemies and it shoves them into giant fans. It rips them apart. It's great. And then check out the nice ending we have, where we, you know, we usually will kill our main character Jacob, and in a very unique way. Az a lényeg, hogy a gameplay végén ki fogják nyírni, hogy lesz egy halálanimation, mert ugye ezek... Through COVID, through everything else, mert az előző, ez nem volt elég durva. You guys are amazing. Thank you very much. Well, Glenn, I gotta say, again, you know, what you guys are shipping this year, this looks like a world-class next-gen game. Amúgy tényleg, abszolút it's rare that teams are bringing something out like this year, and let's let the footage speak for itself. Glenn Schofield, Striking Distance. Here it is, the first gameplay of the Callisto Protocol. Nagyon jók a fények. Hol néz ki nagyon? Ott mi a faszom van a kijelzőn amúgy? Aha, ez így ilyen... Valami itt lett ezekkel a arabokkal, vagy mi a tököm. A Divisionben egy ilyen emléket látsz? Gondolom. Igen. Ilyen térbeli videófelvétel, vagy hologenyó. Annyira parák mindig ezek az elhagyatott űrhajók, és állomások, nem igen. űrhajók. Oké. Ez a grip. Tehát ilyen szinten, van tud lőni is. Aha. Figyelj, hogy szakadnak le róla szakad. Baszki, leszakadt a karja úgy, hogy egy csondarab itt figyelj. Igen. De durva, de mindig él. De nagyon kemény ez a Dismemberment része. Ez még early gameplay, srácok. A frame rate-et azt ott hagyták, de nem baj. Nem baj, van a hőség. Ilyenkor még elő szokott ez fordulni. És még szét lehet ott tudni. Callisto kredit volt nálam, az meg. De jó. De lehet, hogy fejleszteni így a karakter? Biztos. Ezzel most így kivette az ajtóból a cokmókot, hogy milyen páncél van rajta, bazd meg! Bazd, majdnem ilyen Crysis-es. Ez valami ilyen environment suit szerintem, tudod, amivel így ki tud menni a szabadba, vagy ilyesmi. Ott a Vennilánor. Ott biztos, hogy valaki pedalál. Nagyon hangulatos egyébként a gameplay. Nagyon jó. Micsoda? Ez ráhányt valami darabot. Öcsém, nagyon-nagyon durva. Iszonyatosan hasonlít a Dead Space-re. Nagyon tetszik ez a minimalistic UI, mert hogy ennél tényleg nem trükk, tehát a fegyverem mutatja. Új. De
Miért kellett ilyen sokáig mutatni? Oh my god. That just halt meg. All right, moving on. This October, Call of Duty Modern Warfare 2 arrives. No. Infinity Ward is once again returning to its roots for a modern-day action game, and today we're about to show you the world premiere of its gameplay with a level playthrough. To tell us more, let's head to the port of Long Beach to check in with Johanna Ferris, the head of Call of Duty. Ez egy külön stage-ük van. 2019, Modern Warfare changed everything. And on October 28th, we usher in a new era of Call of Duty with the launch of Modern Warfare 2. We are back, we are bigger, and we are bringing the entire team. Price, Gaz, Soap, Alejandro, and of course, Ghost. We needed a stage big enough to debut Call of Duty in a whole new way. Inspired by the world we're about to enter. Oil rigs, cargo ships, and staggering odds Csak ezért bérelték ki ezt az egész placot. Here is Modern Warfare 2. Ez brutál. Baszki, milyen jól néz már ki. Elég jól megcsinálták. Hát nézzük. Na. Operation Darkwater. Ha? Néhány pillanatra benne volt a trailerben ez a fúrótorony, hogy így mentek így a lépcsőn. Igen. Okay. This could be a trap. Actual, we're set. Copy, get to work. Kíváncsi vagyok, hogy a gameplayre váltja lesz. Mi van az, hogy minden ilyen taktikai játékban kell egy ilyen kábelen felhúzó? Oké. Jó. Ez még mindig a szívemet. Hát szerintem igen, in-game engine, de itt előveszi a... Jó, nem, jó ez, szép. Szép, nézd csak át oda, aha. Jól néz ki amúgy nagyon. Meg nagyon okosan választották ezt a pályát, mert ugye vizes is, csillog is. Még életemben nem látom olyan lassan menni ott playert. Ott fognak csúszni. Tudta, hogy jön. Csitter vagy. Jól megcsinálták amúgy. Kurva élet. Azért, de most is milyen isteniek a hangok. Nagyon. Az mindig iszonyat jó volt. Király volt nagyon. Nagyon jól néz ki. Szép. Oké. Amíg pont ezt akartak kezdeni, nem volt egy ilyen mappa a régi Modern Warfare 2-ben? De biztos. Szerintem volt. Ugye ez a remake? Igen. Nem tudom, valahogy így minden együtt most megint ez az ilyen nagyon... Nagyon a realisztikusságra törekedtek a vizualitást tekintve, meg a hangokat tekintve. Hát a hangok az mindig egyszerűen nagyon jó. Mindig nagyon jó voltak, igen. Ott valaki fülbe nyomta. Az mi volt ez? Stun? De brutál. Crosshair placement-je nem a legjobb a srácnak. Hát igen, elég durva! Én levettem volna lóra, csak mondom. Eléggé lett a crosshair placement. Oda nézzesek! Ghost, they're signaling the ship. They're gonna launch that missile. It's first stage, there's no time. Nem, nagyon jó kis zsúfolt minden. Odafigyeltek, hogy minden egy picit mozog, látod? Kicsit fújkálja a szél, ott a szélzsákot, minden. Legyen akció, attól függetlenül, hogy történnek dolgok. Ez amúgy így tudatalatt az egész gameplay ezzel hozzá. Akartam mondani, hogy jobb lesz, hogy odébb megy. Tudom, én örülök neki, hogy megint Modern Warfare lesz.
Nem tudom, valami miatt én nagyon szerettem a 2019-es. Hát mert ez egy mérföldkő volt, mindenféle szempontból. Én is láttam egyébként, igen, hogy biztos ez lesz a baj, hogy túl gyors a time to kill. Remélem még annál is gyorsabb lesz egy kicsit. Instant. Insta jib. Az kell legyen a multiplayer, és akkor jó lesz. Actual, this is Shadow 1. Rig is secure. Moving on the container now. Roger that. Confirm when the objective is neutralized. Azért azt nem gondoltam, hogy ennyi időt töltenek hozzá. Ja, de olyan durva, hogy fullos mission. Hát nem az egész, ez egy 1 órás event elvileg. On that damn ship. Actual, we got a problem. Missile is armed. Controls are somewhere on the ship. You have your orders, son. Stop that launch. Jó lesz ez, jön. Jó lesz ez. Én nagyon kíváncsi a kampányra is. Én mondom, az a része különösen erős lett az előzőben. Az előzőben bének. Engem a multiplayer rész is, mármint úgy értem, hogy a Warzone-on kívül a multiplayer rész is érdekel. Tudod, Gunsmith, Damascus, gyere! És ez most meg a kikötő? Azt egy kicsit elszámolták. Hát vagy így szoktam leszállni, tudod. Felszom. Igen, ez a kikötő. Vagy ez egy hajlóbál mozdulnak el. Basszus, még így streamen keresztül is tényleg én be vagyok szarva a hangoktól. Nagyon jó. Most már értem a mozgó konténereket a trailerben. Fordul a hajó. Reloading! Van szerinted valami ok annak, hogy a slow-walk meg a mindent, azt amiatt értem a kontrollert, de van oka szerinted annak, hogy FPS játékokat így mutogatnak? Hát jó kérdés van. Az olyan nem rossz, csak nem így játszik az ember. Emlékszem, amikor a Doom Eternalnek volt a trailere. Kijött, és mondták, hogy majd mindjárt lesz PC-s. És egy kicsit másképp nézett ki. Figyelj! Nem tudom, lehet azt akarja bemutatni, hogy így is lehet játszani. Nem muszáj rohanni. Mondom, nem a taktikusságot kérdezem, csak tudod, ezek a vízszintes lassú elhúzások, olyanok az ember nem csinál. Ki kell tölteni az időt, tudod? Így lassan. Ki van fizetve? Secure the deck and blow the door! Visual on bridge entry. Check in. Controls are internal. All right, stand back. This is Shadow 1 going explosive on bridge entry. Okay. Gotcha. 3, 2, 1, execute. Vártunk köszönöm. Ez a rész volt, hogy úristen, ezt látni akarom. Jó lesz. Jó lesz ez, jó lesz ez. Jól néz ki. Abszolút jól néz ki. Jól, nagyon. That's what we're talking about. And joining us now, up from Long Beach, Johanna, great to see you. How's everything? It's great. Thanks. Great to have you with us. And also Jeff from Infinity Ward. So we saw the first gameplay. Thanks for that extended sequence. Looks incredible. Jeff, tell us a bit about that mission. Where is that set in the game? What are we seeing there? Absolutely. So first of all, we're really excited to welcome back Captain John Price and Gaz Garrick. You know, they're not actually in what we just saw today, but they're returning members from 141, and then the other two characters that you may recognize from the older franchise that we're reimagining are Simon Ghost Riley and of course Soap John McTavish. And then a couple other new characters in here that we're really excited that we got to create for this game. First,
Commander Philip Graves and Mexican Special Forces Colonel Alejandro. And Alejandro, I gotta say, it's a character we're really excited about. He's a guy who's super capable and a guy who's just as important as Task Force 141. But as far as the level's concerned, you know, I got a shout out to IW. You know, this was a tremendous collaboration across all of the different disciplines. As you saw, everybody coming together, some really motivated devs here, and you know, you saw the wind and the animations and the awesome sound design, and of course our new water tech, which is actually pushing the boat in different directions. It's creating a physically dynamic environment, allowing for the cover you were seeing in certain cases. You could be behind cover, and then suddenly that cover would shift and leave you exposed, but it also leaves the enemy exposed, creating this emergent gameplay. Again, I'm very excited. Szerver oldali hullámok lesznek, so multiplayer excited we get játékban to is show lesz, off ott is nagy szerepe lesz a víznek. A hint of where things are lehet going to majd a víz alatt is tolni. Johanna, tell us a bit about Call of Duty overall, Modern Warfare 2. Obviously, you know, we're so excited that it's back this year, but you've got lots going on across Call of Duty. What can we expect from you guys this year? Yeah, we first of all, thanks for having us here. We're just so excited for October 28th. It's such a big moment, not just for Modern Warfare 2 and everything that Jeff and the team at Infinity Ward have built, but it really marks the step change, what we're calling a transformational moment for the entire franchise. You're going to see incredible rendering, incredible graphics, all the things just within the game itself, built all on one shared engine now. Across Warzone and of course, there's a lot of chatter and interest about the new Warzone experience. We're affectionately calling it Warzone 2.0. There will be a standalone experience of Warzone for current existing players as well. So we're going to sort of feed the entire community there. But all eyes on the 28th. And again, I think the collaboration has been incredible. Everybody's so excited for Task Force 141. Warzone coming to mobile as well for players on the go. On Steam, as you know. I mean, so it's just a big moment, and there's going to be a lot more to come in the months to follow. We got to ask a little bit about Warzone. I know we just, you know, we're showing gameplay here on this, but can you tell us anything? There's a little bit. It seems like there was a little bit of a tease maybe in the trailer yesterday. Yeah, when we're seeing that from the community, we love when the fans can pick up some things, some chatter about maybe seeing high-rise and other elements. But we will get into the details of Warzone 2.0 for sure. It will be an extension of the Modern Warfare 2 universe. Yeah. So all the more reason why we think this game, this moment, is such an important title for all of us looking ahead. And like we said, we're having a bold vision around the entire future for the franchise, so we're in a position we're really excited. Modern Warfare 2 után fog majd a Warzone 2.0 megjelenni valamennyi időben. Look at the gameplay, Call of Duty, Modern Warfare 2. Thanks, Johanna and Jeff. All right, well, we've got lots more Summer Game Fest still to go, and now it's time to announce a classic PC gaming franchise is coming back with a sequel over 30 years after its first release. I loved this game when I was growing up, so I'm honored to share régi PC játék 30 év után folytatódik. Mi a fene? 30 év? Ez a izé, bassz meg! Ó, takarodj már, de hogy micsoda? De ez Another World, nem? Tudom, igen, az. Nem jutott eszembe a címe. Beszarok, baszki! De kibaszott jó! Ez hogy vették ezt el? Nem is ért. Nem tudom! Még telón is lehet játszani ezzel. Igen, ez az. Ez az Another World, azaz. Állat! Ez mennyire király, jó kis nosztalgikus dolog lesz ez. Már azoknak, akik ismerik. Hát igen. És akkor egy ilyen 2,5D-re vált, ahogy látom, 2D-ről. Hát, aki emlékszik még rá, egyébként egy eléggé meghatározó játék volt, azoknak biztos izgalmas lesz a folytatás. Flashback 2. Nice. Nice. 2022 tél. All right, let's turn back time. Igen, ez a flashback mindig összefolyt nekem, de egy hülyeség, srácok. Mert nem egy hülyeség, de az jutott eszembe róla egyből. De jogos, hogy a flashbacknek a folytatása. First-person shooter, which will enter early access soon. I am so excited to play this, and I bet you will be too after you see this. FPS és nem sokkal lesz early access. Jaj, várjál, szerintem ez a... Mi ennek a címe, srácok? Ez az a... Witchfire. Nem? De? Be volt ez már jelentve korábban.
milyen papír hangja van ennek és printjöketőnek. Azt mondom, hogy kod után ez a hang, ez... Witchfire ez szerintem. De ez olyan, mint a... Ez ilyen PV... Mint a Warhammer Vermintide? Lehet. Nekem így az jutott eszembe. Nekem egy kicsit így, nem tudom, olyasmi, mint a régi Painkillerek voltak. Ja, igen. De biztos, hogy van benne co-op. De mondjuk a fegyverhangok tényleg kiábrándítóak, de amúgy érdekes. Én legalábbis így most a trailerben, ahogy kijönnek. Boomer shooter. Boomer shooter. Kicsit olyan. Amúgy a környezet amúgy nem néz ki rosszul, csak kicsit üres. Igen. Nem? Tehát így... Ez valami indie. Nem indie ez. Nem. Basz már. Ez. Witchfire, fuck yeah. Akkor az, hogy csak emlékeztem a címére. Early Access Now. Wishlist. Jó, igen. Soon. Epic Games. Igen. The Astronauts. Lehet, hogy indie. Indie ez. Lehet, hogy indie. Indie cucc. Okay, next up comes an ambitious new game from a new independent studio in Europe, starring some very familiar names. Enjoy this world premiere new game announcement. New game, indie. Azért ez így nagy... Officer Taylor, Medlog. Igen. 29. Ez full new cucc. Igen. Today, I can't believe what I saw. Science fiction. Ez jó. Solis, everything okay in there? Emlékeztet ez is valamire engem. Ez a Palisztó protokoll. A Palisztó protokoll? Fasz van. Jó, nem, de amúgy nagyon hasonló a témája, na. Mi volt az te? Amúgy ahhoz képest indie nagyon jól néz ki. Nagyon. Ha valami játszottam volna én már valami ilyesmivel. Something's going on here. Tényleg jó. Amúgy nagyon jó. Most viccen kívül tényleg jónak tűnt. Fort Solis. Julia Brown, Roger Clark, Troy Baker. Troy Baker? Independent Game Studio Game-be? Nem tett jót az RFT bejelentés. That's something brand new, and look who it is. Troy Baker in person. Most nem akarnám látni a hivatalos chatet. This is so fun, the fact that you're working on a game together. What a cool team up. Welcome to the show. Nem mutattak sokat, de nagyon kvalitínak tűnik. In this game? Well, I get to play a character named Wyatt Taylor, who's a medical officer who's stationed at this base, Fort Solis. And it's the epicenter of this mystery that we'll discover and uncover as we go through the game. And of course, my character will be at times in opposition with Roger's character. The battle we've been waiting to see. Every once in a... Yeah. Oh, man. We can't wait to show you what we've been working on. And by the way, Jeff, this looks awesome, man. Yeah, it's so great to be here. Thanks for having us. It's so great that you're in another game. I mean, it's feeling this is your first game since Red Dead 2. One of the first major ones for a while. And I play a character by the name of Jack Leary. He's a maintenance engineer on a remote Martian mining post. Okay. His job is to make sure that none of the equipment breaks down while it's on their graveyard shift. The graveyard shift meaning Mars and Earth are really far apart from each other, and their orbits are on the sun. So help is not a simple call away. I gotta ask. I think a lot of people see this thing, and they'll probably wonder. You know, it's a new team, right? Independent studio in Europe that's making this, but with huge production values. Ezt akartam mondani, hogy európai független stúdió ennyi pénzből készül, bazd meg. I will say that 2020 to me was the most impactful year for games. It was the first, I mean, obviously we had this unprecedented event with the pandemic, and that forced the way that we looked at everything as a society, but also the way this industry functioned. But it was also brand new consoles. We had more tools that were being made available that were leveling the playing field between like the AAA studios and the indie studios or the AAA studios. And so, just like anybody else, we got reached out. James Tinsdale with this brand new studio said we'd like for you to consider being a part of this game. And he walked me through a very brief description of what the experience was going to be like. And in the very beginning, he said, biztos, hogy ugye egy ilyen abszolút story fókuszú cucc lesz. Thriller. De annak feel like Dead Space meets Duncan Jones' Moon. And I was like, sign me up. I'm into that, absolutely. Dead Space meets Moon. Ah, yeah. Absolutely. New studio, brand new energy, and of course,
I get to work with one of the best in the business. And me. I get the privilege Who's the other of getting to see this guy and watch him in action. I love to work, and I love the challenges and all the new innovations that this medium provides to performers. We can't wait to show you what we've been working on. I think it's going to knock I guess I've seen some of the behind the scenes and the performance capture, Unreal Engine 5. I mean, it looks phenomenal. Can you give us a hint about the gameplay? Like, what are we going to do in this game? Yeah, the verbs are always important. So we're going to let the game speak for itself. We'll be showing you more later on. But this is a game where you as the player, you're going to be exploring, you're going to be discovering. Like we said, it's a very tight thriller. So moving very fast-paced through this world. There'll be multiple locations, multiple ways for you to traverse, which we're excited to show you about. And then the narrative is a huge element to this. They didn't waste any resources on the performance. It's a one-quick story, if I can. It was one of our favorite moments. There is a lot of action in this game, and that was at the forefront of this. And to speak to the performance capture aspect, we brought in an incredible, I got to give a shout out to Nathaniel, our stunt coordinator, who walked us through and really approached this in a completely different way than anything I've ever done before. And he says, I want to know the story of this fight. And so Roger and I sat down. We said, these are who our characters are. And he goes, give me 1 hour and I will come back to you with the story of this fight. And after an hour, he comes to us and he goes, it was like a recovery program. It was 12 steps. And he walked us through this incredible fight, and about halfway through, I started tuning him out, and I was like, hey, man, I've got no ego about this. Abszolút. Abszolút pozitív. I can't do this. And he grabbed me by my shoulders, and he says, oh, you can. You will. Na kíváncsi leszek erről, még legyen több info. And we did. It's like a dance. There was a lot of trust, and it worked out. Yeah, I mean, we're excited big about stunts. I mean, this is so cool to see. It's an independent studio doing this, teaming up with you guys. We can't wait to see more. Troy, Roger, thanks for joining us here. Happy to be here. Summer Game. Nice. All right, appreciate it very much, guys. All right. Well, next up, keeping up with the space theme, it's time to world premiere a very exciting new game, which will feature a musical score by industry legend Mick Gordon. This one is going to grab you, and we are so honored to debut it. Mick Gordon csinált a zenéjét. Új játék. Azt mondja, New Game. New Game, de melyik New Game? Mert ugye van egy játék, amiről sejtjük, hogy ő csinálja a zenéjét. Nem tudom, hogy ez az-e. Nem az. Ez az űrtéma, ez nagyon megy most. Uha! Baszki. Ez nagyon para. Pisti, ez nagyon para. Igen. Igen, ezek Mick Gordon. Ennyi. Ennyi. Ez már abban a pillanatban. Az egy robot volt, eléggé. Menj már! Mi a fütykös az a mutálatos karbonizátor? Azt a rohadt, hogy néz ki. Ez Unreal Engine 5 amúgy, szerintem, nem? Biztos, hogy az minden az bazd meg. Azért mondom. Szedd elő! Pü! Kurva jól néz ki amúgy. Ojjaj! Anyádba! Rohadt félelmetesek ezek a robotok. Rutin. Hát erről már az még volt valami. Régebben, dehogy nem. Erről már volt info. De rohadt jól néz ki. Nagyon jól néz ki. Rohadt jól néz ki. De ez nem ez egy régebb óta fejlesztés alatt lévő játék. That was routine coming to Xbox. Valami a címe ismerős nekem is. A decade ago and is now officially back. I can't wait to see more. Azt mondja, officially announced a decade ago. Now it's time to check in with a very special guest who's been in his fair share of video games, including most recently Fortnite as the foundation. Dwayne Johnson, welcome to Summer Game Fest. How are you? Tehát úgy van itt, mint a Foundation. What's up, everybody? And what's up, Jeff? And what is up to the Summer Game Fest audiences live streaming right now around the world and everybody inside the epic IMAX theaters. Dwayne Johnson here, coming at you from my Iron Paradise, the very hot and sweaty and smelly Iron Paradise, powered by, of course, Zoa Energy, the #1 fastest growing energy drink in the game. You guys know me by a lot of nicknames. The Rock, ez egy reklám az energiaitalának. in Spanish, Uncle Handsome, sexiest man alive, Big Drink Energy.
always room for a cheesy joke. There's always room for the extra large cheese pizza, especially when I'm delivering, and I deliver them often. Ezt is megértük is, hogy Dwayne The Rock Johnson nálunk reklámozza az energiaitalát. Érted? The most electrifying surprise in gaming that happened. Johnny. You know me as the Foundation. And I gotta tell you guys, number one, thank you so much for the crazy response of me becoming the Foundation, but also, I gotta say that, you know, I've had such a pleasure working with Epic Games and the teams over there, and we cannot wait to show you what we have in store for the future. And speaking of the future, in the future, you will also know me as nem ilyen nagyon megírt szöveg, hanem egy kicsit így... Ő vette fel ilyen around the world who know the Black Adam mythology. He is ruthless, he is unstoppable. And for those who don't, I always like to say, a quick tutorial is this. Black Adam has the powers of Superman, but the only difference, well, there's a few differences, but one of the biggest differences is Superman's weakness is magic, and Black Adam's, one of his superpowers, is magic. So you do the math. October 21st, I cannot wait for you guys to see Black Adam around the world in theaters only. Megitta az energiaitalt az edzőteremben, az meg, és azóta Foundation szarik. It has been an honor to become Black Adam, and it is a role that's in my DNA, and that I was born to play. I was born to play. De érted, miről beszélek? Igen, tudod, ez olyan, mint a betelfelt van a FaceTime. Igen, ez ilyen rumbling. De előre van felvéve, azért nem értem, hogy miért nem lett egy kicsit feszítettebb ez a dolog. Bár biztos ez volt a pitch, nem? Vagy biztos azt kérték, hogy legyen őszinte. Eleve azt mondja, hogy az edzőteremben jelenik. This is Black Adam. Hogy még itt a trailerre a Black Adamnek. Copyright. Ennyi volt a streamünk, köszönjük. Igen. Egyébként srácok, együtt érzünk veletek. Én is már itt írkáltam közben Facebookon. Hogy egy órás eventre készültünk. Mert nem voltunk elég körültekintőek. Így átváltunk be, és akkor egy kicsiben van csak. Itt csak a hangja. Csak a hangja van. Egy fokkal jobban. Ott a Black Adam. Ott a Black Adam néznek egy kicsiben. Ez nagyon kicsi volt. De az a baj, hogy az event schedule szerint 3 órás az event. Komolyan. Igen, valaki nagyon aggódik. Baszki, nem áll. Nem baj. Behind you. Ez egy hosszú este lesz akkor. Ott van, Fekete Ádám! Na vissza is váltok nektek. Outriders World Slayer. Ezek egy új kiegészítő. Copyright! Megint! Fuck yeah! Nem volt olyan rosszul, mint az Outriders, csak azóta se játszottam vele. Most már lehet, hogy sokkal faszább. Nem tudom, itt van, aki tolja azóta is. Valaki nyomja. Néha szoktatok vele játszani. Brace for Impact. Úristen. Már jön is. Június 10, és ez ugye az első, vagy nem is az első, ez egy ilyen content update. Egy kis Switch. Reklám. Játsz a Monster Hunter Rise-zal! Ott van. Delicious Last Course, most sikerült. Július 30-án lesz. Igen. Xenoblade Chronicles maximum FPS, az érkezik. Ugye most nyáron.
Nyugodjatok meg, perceken belül lesz GTA 5. Ez a Switch Sports? Nem? Ugye? Nem, ez a Fall Guys. Mi? Fall Guys. Milyen jó kis reklámot csinálni neki, amúgy tök jó. Free to play lesz. Oh. Ez is valami youtuber srác, nem? Valaki tudja, hogy ki volt az? Olyan ismerős volt az arca. Szar vagyok az ilyenekben, srácok. Aha, lehet. Courage? Nem ő az, aki átment a Twitchről ilyen hivatalos szerződéssel a YouTube-ra? De, oké, onnan volt ismerős, hogy olvastam róla, hogy őt így leszerződött a YouTube. Season 1 free for all. Június 21-én. That was so fun to see Courage and Ray in that Fall Guys piece, and you can play and download Fall Guys for free starting June 21st across all platforms, including Nintendo Switch, Xbox, PC, and PlayStation. All right, back to another new game announcement. We're going to announce a brand new game and universe from a new team of legendary developers. Check this out. And full Wii game? Frost Giant? Igen. Discovery, this is Command. Storm's in your way. Prepare for extraction. Signal's breaking up. Command, I'll do one last scan. See you soon. Over. Okay, hurry. Ez is nyilván science fiction. Ez ilyen romok között itt ilyen kivetített kurva élet volt. Valamilyen régi civilizációk után kutat. Command, I may be onto something. Tökön. Milyen érdekes, nem? I have it, Command. Repeat, I hogy így a múltból visszahozott egy relikviát. Ajaj. Mi a kurva élet? A denedémon. Az. Ott van. Most már a pajzsarcson nézze, figyeld el! Meglepődött. Ez mi? A power egy kicsit hiányzik nekem ebből, valahogy olyan erőtlen volt. Ez a tight, Doc. I've got this. A pöcs. Beszállt a megbe a csal. Nem, az egy külön, ez egy külön. Nem szállt. Azt mondta, maradjon hátul. Nem? Olyan fura. Szét. De valahogy nincs benne impact, érted? És csak, hát felvette a vállára. Lehet ez valami stratégiai játék lesz? A fasz. Nem? Dehogy. Stormgate. Inkább olyan, mint hogyha egy ilyen béta. 2023-ban lesz béta. Érdekes, nem tudom milyen típusú játék. There you have it, Tim. Congratulations. Stormgate is real. We have a name and some details. So, first of all, congratulations on this announcement. We're so excited about the return of RTS, brand new De, bazd meg, és igazad van, Geci. Mondom én.
All right, so Stormgates are portals that open during a massive solar storm that unleash the Infernal Host on future Earth. Erre nem is gondoltam, meg jó, hogy itt vagy. And we saw some hints of some. I mean, you know, you guys coming from Blizzard. De RTS, hogy melyik aspektus a RTS? Nekem az volt a bajom vele, hogy egy ilyen ördögfasz harcolt egy robotfaszával, és így ennyi. Two factions today, but there will be more. So the Human Resistance, and we saw an archaeologist from the Human Resistance in that intro cinematic, and then also the Infernal Hosts, who are these demon-like monsters who come from another world. I think one thing everyone wants to know about, especially your background pedigree of the team, of, you know, where do you want to push the RTS genre? It's something we've all loved for decades, but, you know, opportunity for a lot of innovation. I know you're going to show us, I think, some hints of where you're going to go image-wise with the actual gameplay made in Unreal Engine. But any sense of what you want to do for the gameplay in this game? Absolutely. But the first thing I want to say is we are very consciously trying to stay true to what players already love about RTS. Where we're really trying to push the genre and be innovative. First off, approachability. For one thing, we're free to play, but no pay to win, no NFTs, nothing like that. Free to play, úgy, hogy lower nincs that benne. barrier to entry to get players in. But we're also És nincs really benne trying to NFT, nincs benne so you'll be able to play the campaign cooperatively. We've got 3-player open-ended co-op, and we've even got 3 versus 3 for competitive multiplayer, but of course we've also still got 1v1. Egy klasszik, kompetitív RTS, ami úgy free, hogy nincsenek benne olyan mikrotranszakciók, amitől pay to win lenne. Yeah, these are still very much still being worked on, but some shots mondjuk ez az approachability-hez, tehát a hozzáférhetőséget sokat segít. Az biztos. I love it. 2023 you said for the beta, so people can sign up now, get ready, and I'm just so thrilled that there is a brand new RTS franchise. Igen, hogy egy erős kompetitív FBI vagy RTS-t akarnak csinálni, akkor free kell legyen. Thank you so much for giving us your announcement today on Summer Game Fest. Az, hogy az RTS-nél eleve kurva nagy szarva vagy, mert az RTS játékok nehezek. All right, Frost Giant, Stormgate, keep an eye out for it. Now it's time for another indie game announcement that I'm excited to share with you. High Water. Check this one out. High Water? Új indie game. Good morning, High Water dwellers. High Water Pirate Radio, keeping you in the know with our flow. Alphaville authorities continue to deny false rumors that Alphaville elites are planning to evacuate to Mars. True or not, the one thing we can't deny is that the world ended on a sunny day. Totál olyan feelingem van, mint ez a biciklis játék, ami volt a State of Play. Nekem meg ízi jutott eszembe az, amikor voltak benne kiskutyák, meg kis cicák a múltkor az Indie Festen. Igen. Hajós. De ez ilyen posztapokaliptikus valami. Ilyen posztapokaliptikus depressziós szimulátor. Mi az, hogy depressziós szimulátor? Nem, de mi? Megmenti az embereket, bazd meg! Hogy ez Lana Del Rey-je? Nem tudom, én annyit tudok, hogy ban. High Water 2022. Figyeled? Érdekes amúgy. Jobb lett volna látni, hogy mit kell csinálni. Breathtaking trailer. High Water is an adventure strategy game set in a world ravaged by extreme climate change. Now, speaking of the world around us, the conflict in Ukraine is not far from anyone's mind. And it's impacted the development of games, including replaced from Sad Cat Studios, a Belarusian studio with devs from Belarus and Ukraine. The team had long hoped to reveal a new trailer here today, but we're understandably unable to complete it in time. Guys, I just want to say we're thinking of you and all the developers impacted by the conflict and hope to be able to share your work at a future show. All right, our next game is an official selection of the Tribeca Games Festival. It's American Arcadia, where you play Trevor, whose life is being televised with the viewing population constantly voting you up or down. When you become unpopular, you need to start running for your life. Check this out. Mi van? Tehát egy tévéshowban szerepel a főhősünk, akit leszavaznak a nézők, és ha kiszavazzák, menekülnie kell az életéért. Picture a city where technology and science go hand in hand with fun and entertainment. My grandfather, Elijah Walton, had a dream
to build the city of tomorrow. That dream is now a reality, and that city is Arcadia. Igen. A 43-square-mile metropolis, where each and every citizen enjoys attól függetlenül, hogy ez az art style nekem tetszik. Félve mindig reménykedem benne, minden évből megunják. Mondom, nekem tetszik, csak úgy mégis reménykedem benne. Figyelj, de legalább az lenne, hogy ezeknek a játékoknak legalább a sztori meg maga mint egy jó lenne, akkor nem lenne semmi. Egyébként érdekel. Nem rosszam. Nézd meg, milyen működik. Listen to me. We can't allow Trevor Hills to escape under any circumstances. Trevor. Tehát mindenképp kiszavaznak? Szerintem akkor így kezdődik a játék. Ez a lényeg. A játék. És kirúgnak a tévétől, és egy idő után ugye népszerűtlenebbé válsz, nyilván minél régebb óta vagy bent. Érdekes. Figyelj, nem rossz. Coming soon, azt mondja. Wishlist now. Ennyi mindent kell wishlistálni, Jani. Igen. Apparently we've made it to the beach. Next up is a sequel we've all been anticipating for a long time. There's Trouble in Paradise, and watch out, you don't want to get bitten. After many years of rumors, Végre! on this much Dead Island, bassz meg! Végre! Azt a kurva, de csak így! És megint Pigeon John-tól lesz a band? Igen! Igen! A bomb! Nem baj, megéri. Megéri. Ez megéri. Ott van! Várj egy kicsit, megválasztották. Ez egy másik szám. De ez az! Ez az eredeti Dead Island trailer. Kicsit megváltozott az art style. Ez a grafika más lett, igen. De miért? Ezek kecskék, basz meg! Mik azok a lézerkecskék? Ne! Ez egy gót szimulátornak lesz az új része! Ne! No hát, mi a fasz ez a gót szimulátornak az új része! De amúgy ilyen volt a Dead Island 2 trailer! Ez az, Pisti, ne bassz már! Hogy lehetek ilyen trollok, baszod? Ne bassz! Jézus Mária, ezek de hogy lehetnek ekkora köcsögök? Ezek szemetek! De jóság Isten, ezt a bétet, de direkt Jobb is rátett amúgy. There you have it. That was Goat Simulator 3, and it's coming later this year to the Epic Games Store. Ezt nyomni kell. Now, last year, Marvel and 2K announced Marvel's Midnight Suns. Ott a Midnight Suns. Köcsögök amúgy, ez egy fasság volt. Nem, ezt csak úgy lehet megcsinálni, ha tényleg lesz Dead Island 2 trailer. Szerintem amúgy lesz, azért csinálták meg. Ezt csak akkor lehet megcsinálni, ha tényleg lesz. Ekkora geci nem lehetsz, bazd meg. Erről beszéltünk az event előtt, hogy Midnight Suns lesz. Ugye ez egy körökre osztott taktikai játék, mint az XCOM, ahogy ismeritek azt a játékot, csak Marvel köntösben. Benne ez egy csomó mindenki, aki amúgy a jelenlegi main franchise sorozatban, vagy az MCU-ban nincsen benne. Tehát itt benne lesz Ghost Rider, Blade, egy csomó mindenki, úgyhogy ezért is kíváncsi vagyok rá. Szét fogják baszni ezt a streamet, Jani. Nem baj. Ezért mondom, hogy XCOM gameplay. Új. My sweet child. Mother won't hurt you. Ott van, kíváncsi vagyok, hogy fog kinézni ez. Hogy nyomni, biztos, hogy kipróbáljuk. Csak nem tudom, hogy fog működni ebben a műfajban, tudod. Miért nem működni? Különböző karakterek, különböző képességekkel. Kurva sok karakter, ez benne, azt tudni? Érdekes lehet amúgy.
Fasza egyébként, biztos jó lesz. Csak mondom, szerintem ez a műfaj nem való mindenkinek. Nem. Ajajajaj. Annyira kapjuk a copyrightot. Félelmetes, de ez most mit lehet csinálni? Jajajajaj. Pörög a Ghost Stream. Mi ez a... Hát... Baszki, mi a... Október 7. Nice. Biztos jó lesz, mondom, csak nem szeretném, hogy a chaten félreértenének, és másra számítanátok. Tehát a gameplay az érdekes lesz. Isometric view, srácok, taktikai játék, nem pedig action game. That used to always work. Well, it did that one time. Megjött a harangra. That was Midnight Suns, and now we're moving on to the wonderful world of Cuphead, the delicious last course. And can you believe it? We're only a couple weeks away from playing the delicious last course DLC. You see how they did that for Cuphead? Joining me now is Maya Mollenhauer. Azért hangsúlyoztam ki, srácok. So first of all, Maya, it's really coming. It's really coming June 30th on all major platforms. We are thrilled. I'm so thrilled too that I think all the fans can't believe that this is here. And I've been lucky enough to play this actually on my Steam Deck last week, and you guys gave me a copy. I can't. People are not going to be ready for how amazing this looks and the backgrounds and what you guys have done. I feel like you've amped up, obviously, the gameplay. It's difficult, as we would expect, but the visual look, you guys have taken it even to the next level, which I didn't think was possible. Yeah, we absolutely did. I couldn't pinpoint one thing that we're proud of in this because we really honed our craft, took everything to the next level from animation, the backgrounds, the music, gameplay design, and of course, the playable character, Miss Chalice. I'm very proud of her. Chalice is fun to play as, and even though this is a DLC, it feels like it's its own game igen, van egy harmadik karakter. It is, Van egy harmadik karakter. Yeah, you just get on the island, and there you are off to this new territory, which is amazing. Yeah, it's our biggest island yet. Super-sized bosses, lots of secrets to discover. Don't let any rock go unturned. Yes, and lots of challenge ahead. Well, I know you brought. I know you don't want people to necessarily have too much spoiled about the game, but you brought a little something for people. A little something, yeah. It's brand new gameplay footage of one of our new bosses, Mortimer Freeze. It takes place in an icy arena and features some of my personal favorite attacks and transformations. We hope everyone enjoys it. All right, let's check it out. Cuphead, the delicious last course. Thanks, Smile. Oké. Ugye ez az új karakter? Oh, wow. Jézusom, már rosszul vagyok tőle. Úristen, de kurva jó amúgy. Igen, ez már a második stage, ugye a bosszon. Rohadt jó. Knockout. Menő. Biztos voltam, mert nem mutatják végig a boss fightot. Kíváncsi leszek. Figyelj, aki játszott a Now, if you want even more Cuphead, who doesn't, tomorrow we will show you an exclusive look at season 2 of the Cuphead show when I co-host Netflix's igen, tényleg, már az Netflixes sorozatként jött is a Cuphead. Game announcements. It streams at 10 a.m. Pacific, 1 p.m. Eastern. And that's not all. There's more Summer Game Fest all weekend long. Coming up next is the Day of the Devs Indie Showcase with IM8-Bit and Double Fine, then Devolver's Marketing Countdown to Marketing. Tomorrow, after Geeked Week, there is the Epic Games Store Showcase at 11 a.m. Pacific, 2 p.m. Eastern, with news on Rocket League and the Tribeca Games Showcase. And Sunday, don't miss the Xbox and Bethesda Game Showcase to look at the future of Xbox and Game Pass. Now we have some exciting news for Nintendo Switch and PC fans about Neon White, a game where you play an assassin from hell who slays demons for the chance to ascend to heaven. Pokolból! Démon bérgyilkos, bazd meg! Megbasz! Erre számítottál, nem Jani? Amikor mondták, hogy egy pokolból jött bérgyilkos, a démonokat vadászik. Erre emlékszem, ez a kártyás játék, igen? Igen, de erre számítottál, nem? Konkrétan ezt vártad, hogy ezt fogod látni.
Sinners plucked from hell to do God's dirty work. De ez nagyon különleges gameplay. Finding it hard to believe that ezekkel a kártyákkal, ez kibaszott érdekes. Igen, nagyon fura, hogy ilyen deck és közben egy kis ilyen boomer shooteres, stb. 10 days here. New day, new mission from Almighty. You think you can win me over by showering me with gifts? Good thinking. Mindjárt érkezik, június 16. Nem tudom, engem nem fogott meg annyira amúgy, de érdekes. Próbálj, nem lenne rossz. Elborult. Szerintem ez is olyan, hogy ránéz valaki, és egyből bejön neki, akkor biztos jó. Akkor igen. De nagyon hamar jön. We've shown you lots of games today made by huge teams. Now it's time for a game made by a single father in Poland. Over the past year, he's brought on some help to bring his vision for a fast-paced action game. Egy darab apuka készítette ezt a játékot. Egy darab apuka. Ne csinálj már. You know the saying, get knocked down, get up again, that whole spiel. Well, it's time, partner. Time to rise up. Together. Wow. Olyan, mint egy ilyen Hong Kong Massacre, Hotline Miami. Arra gondolt én is. Kicsit My Friend Pedro, ezek a motoros részek például. The big guy's actually going through with it. Well, I sat at his side, seeing jó szoktak ezek lenni, amúgy. had the stink of corruption all Egy ember csinálta. De látod, volt húztakezes teams, volt melee, volt ranged. Well, I ain't wearing it anymore. Neither are egy komplexnek tűnik így. You watch this whole damn city down. Hát ez nem semmi. Érdekes. Such a cool game, and I'm happy to announce that a PC demo of this game is going live right now on Steam, and will be part Steam-en of the fent lesz a demója, srácok, most. I really want more playable games in the hands of you guys at home, and that's one of them. Check it out. All right, joining me now is Megan from Digital Extremes to talk all things Warframe. Megan, how you doing? I'm so good, my fellow Canadian. I know, we got we just happen to always have these Canadian teams on the show. I don't know how that works out, right? Okay. We do. Well, we have a great connection. We've also done a lot with Warframe over the years, and I know right now anyone watching on Twitch for more than 30 minutes, this show is going to get a special Twitch drop, right? That's right. I already have seen people getting it. So it's very exciting. She's right there, loud and proud. Protea, 30 minutes for watching. De nem tudjuk, hogy megy. Akik fél órát tovább nézik a műsort, azok kaphatnak droppot. Egyébként, de nem tudjuk, hogy működik-e. Mint olyan, reméljük, elvileg benne vagyunk a kalapban, mi is kaptunk hivatalos linket. You have TennoCon coming up in July, which is your big kind of event of the year to reveal what's next. What can you tell us? Well, I can't tell too much, but yeah, July 16th, 2022, it's a digital event again this year. Today, actually, we just launched the digital items for it, so you can get some in-game goodies, some really cool cosmetics, some merch, all that really great stuff went live today. Of course, the reason I'm here is to, you know, kind of debut. We have our Tenno live during TennoCon, which is our big reveal of the night, and we usually do a little bit of a demo, and I think a lot of people can suspect what it might be, but I'm going to kind of confirm what it is that Tenno Live is going to show. Lényeg az, hogy akit a Warframe érdekel, srácok. Yes, I think you can. Okay, you're going to get your first look at the TheVR Paradox. Finally! Finally, I know it's been a couple of years. But TheVR Paradox is going to be what Tenno Live is all about, and I'm so happy. The team worked really hard on the teaser you're about to see for it, and I'm just really lesz egy kis teaser trailer is hozzá. Új content! Being here on Summer Game Fest. Let's take a look at that right now. My child, my friend, what was done is done. New dangers, new choices await us now. Amúgy hihetetlen, ez csak egy most elég népszerű játék még mindig, sokan játszanak vele. Ó, Dash!
se hiszed, hogy mennyire. Mert biztos meglepődnék, ha tudnám állni. Brutális. Ez is olyan, hogy tudod, egy viszonylag zárt community. Akit elkap, elkap. And of who we have become. Oké. Ez az, július 16, látjátok, akkor lesz a TheVR, az minden évben van, amúgy. Ezek a bundle-ok, amik járnak amúgy. Gondolom a droppal. Ez a TheVR, hogyha nézed. Jó, a TheVR kell ehhez nézni, bocsi. Igen. Yep. Next, it's time for a new look at Honkai Star Rail, an upcoming open world space RPG. Yeah, a lot of space today from Genshin Impact studio Hoyoverse across mobile and PC. This studio continues to deliver, and this new trailer reveals for the very first time a new exotic realm players will be able to explore. És elvileg ez a Genshin Impact fejlesztőitől van, ez a game. Talán az felpiszkálja az embereket. Listen. Hoyoverse. You are in a daze right now. You don't know who you are, why you're here. None of that matters. In the near future, you will encounter many perils. You will meet companions who treat you like family and embark on unimaginable adventures. Remember what you feel in this moment. Kicsit el vagyok veszve, de... Where you're heading, you will arrive at the end of the story. Azt mondták Space RPG. That's the you I like. De a Genshin Impact is rohadt népszerű volt bazzeg, úgyhogy biztos, hogy ez is jó lesz. Honkai Star Rail. Okay. I have wine to soothe the souls of honored guests. Welcome aboard the Cienjola Fool. Annyit mondtak, hogy Space RPG, azt nem mondták, hogy multi, vagy single, vagy mi a helyzet vele. Fogalmam sincs. And that's not all from Hoyoverse. Today, I'm excited to introduce you to Zenless Zone Zero, their next major new IP. It's a futuristic urban action game. I have to say, I'm blown away by what I've seen so far. It was announced a couple weeks ago, and it has the detail of Genshin Impact with a fast-paced action style. Here is the world premiere of a brand new look at Zenless's notable characters, armed enemies, and world of danger. És ez elvileg egy ilyen post-apokaliptikus akciójáték. Ezekről egyáltalán nem hallottam, egyikről sem egyébként. Megvártak a másik gémükkel. A két játékot mutatnak be, igen, ők. Jaj, de jó. Nagyon aranyosak. És az előző játék milyen játék? Igen. Hack and slash? Igen. Minden igen. Ez amúgy, ez action game. Ez action game. Jól amúgy. Érdekes amúgy. Z. Figyelj, ez Decken, meg Switchen is. Amúgy? De amúgy tényleg, ez ilyen játékok tök jók így menet közben. Igen? Oké. Menjünk tovább. Jó. One of my favorite reveals last year was TMNT Shredder's Revenge, which reminds us all of the Turtles arcade games back in the day. Well, it's nearing the end of development, and the team wanted to use SGF as a way to reveal one exciting aspect of the game
they've been keeping under wraps. Na nézd, ez már be volt jelentve ez a cucc. No probléma, csak elvileg most egy új dolgot mondanak el a játékról. Jó, ez ennyire old school lesz. Hát nem teljesen, mert mindjárt meglátod. A régi stílus, csak tudod úgy, mint ahogy volt a... Nem jut eszembe, melyik volt. Az beat'em up játék, amivel játszottunk is. Jaj, tudom, Street. Street Rage szerintem. Streets of Rage. Ilyet is ezt végig kell tolni. Kéne, de most tényleg, ez kurva jó játék. Olyan király, hogy ezek a játékok, ami mindig akkor. 6 player mód. Hoppá. Behozzák a 6 player módot. Wow, mondjuk ez egy cluster. Egymás lehet csinálni? Nem. Szerintem akkor elég nagy a gond. 6 playeres. Gondolom ez az új aspektus, amit be akartak mutatni. Ez kurva. Teljesen jó. Július 16? Július 16. Hát mely már az egy hét múlva lesz. Pont egy hét. Jó. Super People. Super People-ben lesz valami. Persze. Most mondták valami már a fejembe, hogy mi. Ez most ugyanaz a Super People? Ez a BR Super People. Hát nem tudom, van ennek még keletje amúgy? Én nem tudom, hogy játszanak-e még vele. Te se nagyon nézted ezt, ugye? Egyszer megnéztem, belenéztem, de annyi. Nekem kicsit sok volt, amikor ilyen kilométereket ugrott egy autó ugye mellettem, hogy így szétlőttem egy embert, és így... Oh, wow! Szerették ezt játékot, hát az túlzás, egy ideig nagyon népszerű volt. Népszerű volt, igen. De amúgy ennyi. Final beta. Oké. Ó, hát igen. Ez csak egy kis belengetés. Új factionok. Új faction. Új népek. Törzsek. Szekciók, nem. DLC-ja. Az a Humankind, ez bejött, leszel játszott vele. Igen. A Budás Podcastben is beszélt róla. Latin America. Cultures of Latin America. 2 hétig csak ez lenne, ilyen stream. Ilyen game? Én ellennék. Tudom. Ugyanaz a hölgy? Igen, ugyanaz. How far will you push humankind? Jó, ez annak a reklámja volt. Igen, hát most a konzolom is pattog. Coming soon, play day one with Xbox Game Pass. Humankind allows you to shape your civilization by combining a multitude of historical civilizations from the ancient to the modern era. One Piece is celebrating its 25th anniversary this year. Bandai Namco is bringing the mega popular franchise back to video games with One Piece Odyssey. Monkey D. Luffy and his crew of pirates are off on their next adventure. This trailer reveals the setting, a mysterious island where Luffy and his Straw Hat crew become marooned in this exciting upcoming JRPG. Kíváncsiak, hogy ez most, mert amúgy a One Piece maga az kurva jó. Journeying along the Grand Line.
見ろよ、あの島。でけえ塔がいっぱい立ってる。空に伸びてるあの光はなんだ。ビザイ。よし、面白そうだ。行ってみよう。ちょっと待ってルフィ。変な形の積乱雲がすごい速度で増えてる。こいつノックアップストリームだ。なんだありゃ。おい、落ちるぞ。任せろ。グードバースト。オッケー。させるかよ。Zorro láttad? Zorro. Jani, nem vágod az alapművet, az a baj. Nem vágod az alapművet, az a baj. Amúgy ezt a karaktert viszont már láttam. Biztos, hogy láttam. Filled with new encounters and hidden mysteries. Unravel the adventure that awaits. In an artist beyond imagination. Tudod, az a baj, ezek az anime ilyen akció-RPG-k, ezek általában egysémások, mint például a... Próbálgattam én is néhányat, mindig ilyen egy-egy streamer erejéig, de a rajongóknak meg kurvára adja. Szóval... Világos? 2022-ben érkezik. Így van. This August, Soul Hackers 2 from Atlas launches, and we've got your first listen to the English voice cast with this quick new look. Ez is már egy korábban bejelentett cucc, srácok. Ez egy ilyen szekció. Ez egy ilyen nem ilyen RPG, ez hanem ilyen japán. Ez jé. Ez csak jé. Jé szekció. Ez egy jé szekció. De láttuk már ezt a gémet is korábban. You get one more chance to make things right. De gondolom az angol voice castet mutatják be. So that's our mission then, save the world. Soul Hackers 2, 2022. Augusztus 20. Ezek szerint volt első része is. You might be wondering how to plan for your summer gaming dreams. NerdWallet can help you find the smartest credit card to reward your gaming purchases at nerdwallet.com. The Epic Mega Sale is going on right now. Save up to 75% off top PC titles with an additional 25% off eligible products. And it wouldn't be the Mega Sale without the free games vault featuring Maneater. Be sure to claim your copy before the sale ends on June 16th. Június 16-áig be lehet húzni a Maneatert. At 2 p.m. Eastern, Húzzatok be, kurva jó az a játék. We're taking a look at new announcements and updates from PC titles heading to the store this year and beyond. Abszolút. Mindegyik streaming szolgáltató egy helyen. Ja. Samsung Gaming Hub. Még az menő, hogy egy, tehát gondolom tudsz keresni is a gémek között, és azt indítja el. És figyelj, ezt igazából meg tudod csinálni a legtöbb launcherre egyébként, hogyha akarod. Csak gondolom ez így valahogy, nem tudom, hogy van. Elvileg GOG-ba is be tudsz húzni mindent, nem? Lehet. Az menő, hogy a TD nem tudom, hogy mit rakni. Igen, azért mondom, a GOG hozta ezt be amúgy. Tudom, itt ebben az a nagy szám, hogy a Samsung TV-ken rajta lesz ez, és akkor megy. Ez most nyáron indul majd. Meglátjuk, hogy a Capcom mit hoz. Ez a ilyen Arcade Collection lesz amúgy. Kurva sok ilyen collection ad ki a Capcom, azért jó, mert ugye PC játszható. Mega Man
Street Fighter Alpha, igen. Jump Fighter, ez már meg volt jelentve amúgy. Street Fighter 2 Anniversary Edition, egy csomó minden van benne. Capcom Arcade Stadium Second. Hoppá. Mario. You're gonna get hit with the unexpected. Mario Strikers. In this no-holds-barred, soccer-ish sport, chaos reigns supreme. So prepare to do whatever it takes to claim victory. So much fun, it hurts. Mario Strikers Battle League, only on Nintendo Switch. Game rated everyone 10 and up. Nice. Vége van a FIFA-nak. Nice. Amúgy is vége van amúgy. Ez kurva jó az a játék! Ez kurva jó az a játék! Ehhez iszonyat zenéket írtak, kurva jó zenészek, és ez egy beat shooter. Vágod? Tudod, hogy ritmusra kell lőni. Our demo is live now on Steam, Xbox and PlayStation platforms, so go check it out. Xboxon, PlayStation-on és Steam-en letölthető a demo. Figyelj! Ez egy ilyen boomer shooter, gyakorlatilag csak beatre megy. Akkor kell lőni, amikor ritmus megy. És kurva jó zenék vannak hozzá. Ha valaki kíváncsi rá, letölthető a demót. De kurva jó zenék vannak benne. Ott van, Archer, amit kurva sok zenekar, olvassatok utána, nagyon faszon. Ez már megy egy ideje amúgy. Lambokárban benne van Randy, nagyon sok mindenkit sikerült bemutanak amúgy. Tehát a zenék tényleg jók benne, és nyilván itt az a lényeg. Ezt szerjének, ezt magasabb mondja. Volt egy hasonló játék korábban, csak nem ekkora productionben. Ezt a játékot elvisz a zenéje szerintem. Ez rohadt menő. Megmondom, nem egy egyszerű játék egyébként. Na, aki ezt lesztreameli Twitch-en le a kalappal. És mondom, meg BPM volt, igen, az volt az előző ilyen game. Csekkoljátok. Funcom. Igen. Ja, ugye, oké. That one was Metal Hellsinger coming later this year. Most következő lesz Funcom. Rhythm shooter with metal music. Right now, as I mentioned, a demo has launched on PC, Xbox, igen, csak itt normálisan néz ki a harmadik szám. Next up, a new game launches tomorrow, The Quarry from Supermassive Games. This spiritual successor to Until Dawn stars David Arquette and an all-star cast. It's getting great reviews. This is one of those binge-worthy teen horror entertainment experiences where your every choice shapes your story and determines who lives and who dies at a camp in upstate New York. Here's the first look at the launch trailer. Family is the most important thing in the world. But if your whole family, you know, like every last one of them decided to jump down the bottom of a well, they're all just de azt tudják az emberek, hogy milyen formátumban lesznek. De hogy mikor? How can one person be expected azt is tudják, hogy holnap. De hogy pontosan hánykor, azt nem. So you pull on that rope and you're just gonna fall right down the bottom of the well with the rest of them. Holnap, srácok! Teljesen szokatlan időpontban, mert egyszerűen muszáj szokatlan időpontban. Igen, ez Ted Raimi. Én reggel 9 környékén a régi hadgyújtó csatornán. Én reggel 9-kor ránéznék a nagy csatornán. You have no idea what's going on here. Not a goddamn clue. Aztán este 6-kor is. Aztán napi részekkel jövünk, mint régen. Ez ilyen nosztalgia végigjátszás. Naponta lesz úgy. De ezt már megbeszéltük. Igen. Goodbye, cruel world. We gotta get out. I'm gonna enjoy watching you die. Igen, egyébként a vörös hajú csaj az Ariel Winter. A modern családból például. Akkor az öregből egyébként az előbb mondtuk, az Insidious-ből, ugye Alice. Benne van David Arquette, Ted Raimi, Lance Hendrickson. Them's the rules, you noob.
Már alig várom, hogy kirakjuk a videót. Back at the Game Awards, we were proud to reveal Nightingale, a shared world survival crafting game from Inflection Games up in Canada. Now it's time to give you a brand new look and deeper look at the game, including its innovative realm card system that lets you impact things like the weather pattern, resources, and challenges. Hát ez egy ilyen cross, minden survival kártya, mindjárt látjátok. You're alone in the realms, I'm afraid. The portals are a mess. Not even sure if Nightingale made it. Nagyon érdekes koncepció. Given how fragile you humans are, I'd say that staying fed, dry, and rested should be your priority. If the portal arch is inactive, you'll need to make realm cards from rare resources. Once you have realm cards, you can activate the portal. Beware though. Foul things lurk in the interrealm. Az egy, ezeket a realmkártyákat kell szerezned, hogy a különböző világokba át tudj menni, és minden világban másfajta nemik vannak, de más resource-ok. És úgy tudod összekukázni magadnak a dolgokat. Ez nagyon érdekesnek tűnik. Ez egy elég hosszú játéknak tűnik. Nem? Akkor ezeket kell átadni megcraftolni. Akkor valahogy, hogy a kártyákat összeilleszted, olyan lesz a világ, amit csinál, értedek? Ez brutál. Hát tudod befolyásolni azt, ahol érkezel, hogy milyen enemy spawnoljanak ott, milyen környezet legyen, stb. Érdekes. Nagyon tetszik. Nem tudom, nekem olyannak tűnik, hogy csak következtetek, már nem tudom. Tehát építkezni lehet a pillanatban, érted? Hogy az egyik kártya meghatározza, hogy milyen a téma, a másik meghatározza az enemit, tudsz a változót határozni benne, stb. Azt mondta, hogyha mondjuk felépítesz egy épületet, és átmész egy másik realmből, megmarad? Biztos. Ez nagyon érdekesnek tűnik. Érdekesnek tűnik nagyon. Na, igen, elméletileg augusztus 23-án érkezik a Saints Row, ha nem csúszik. Today, we're happy to announce the launch of the Boss Factory demo across PC and console, which lets you design and set up your character. And since it's Saints Row, you guys are going to have a lot of fun with this one. Check it out. Tehát egy ilyen demo lesz elérhető, már most, amiben meg lehet csinálni előre a karaktert. Én kíváncsi, ez biztos, hogy elborult lesz ez a játék. De ez tök basszok, most előre megcsináljuk a karaktert, akivel játszani fogunk. Oké. Ez már most le lett tölteni. És... Be the swaggiest. De figyelj, de hogyha letölthető egy ilyen karakterkreátor demo hozzá, akkor csak megjelenik. Uram Isten az égben, mi a... Minden! Perfect dinner and a show, baby. Le van modellezve akkor a kolbász is. Minden. Elmebaj lesz ez a játék. De jó részletes bakker. Nagyon. Nem hiába jelenik meg így külön biztos. Mi volt az a kigyúlt tűzoltó, bazdmeg? Ez gyakorlatilag a Saints Row reboot. Tulajdonképpen. Azt gondolom, a Saints Row gondolom ismeritek, elmebaj. Amúgy jók voltak a Saints Row gémek. Csináld a karakter most. És akkor ezt le tudjátok tölteni az összes platformon, és meg tudjátok csinálni a karaktert előre.
Next we've got an exclusive first look at extended gameplay of Warhammer 40K nagyon nézegettük ezt a játékot. Ugye kooperatív PvE a Warhammer Universe-ben, és elvileg azok csinálják, akik a Vermintide sorozatot, csak ez a 40K, tehát a 40 000 Universe-ben játszódik, nem a Fantasy-ben. And exclusively on console on Xbox. Kíváncsi vagyok, elvileg kibaszott jó. Négy player co-op, ugye? Így van egyébként, aki ismeri a Warhammer Universe-t, igen, Dan Abnett íróval dolgoztak együtt, aki nagyon fasz, tehát ő kibaszott jó író egyébként ebben a Universe-ben, és 4 player co-op, mint a Vermintide. Csak mondom, ez 40K Universe. Head on through the ventilation tunnels and look for an access point. This way! Move it! És mindig egy gondolatosan van. This way! Szerintem baszott jól néz ki amúgy. Ez ilyen Vermintide-os gameplay. Vermintide is volt jól nézett ki amúgy. De már az első tényleg is kibaszott jók voltak a játékból. Nem tudom, ez nekem igényesebbnek tűnik, mint általában a Warhammer game-ek. Nyilván a Vermintide is az volt. Bazd, de jól néz, jól néz. Itt is ugye látod, hogy van ilyen baszott nagy tankkarakter, van Glass Cannon, van szuper, stb. Tömeges írtások is lesznek. De amúgy co-op játék. Igazából nem kell szaporítani a szót. Aki a Vermintide-dal játszott és szerette, azt szerintem nagyon bírni fogja ezt. Én megmondom őszintén, hogy én jobban szeretem a 40K Universe-t, ez nekem jobban bejön. Meg ez azért újabb, na, jobban is néz ki. Dátum? Szeptember 13. Cool. Cool. Király. Bloober team is known for psychological horror games like Blair Witch and the Már update-elték tegnap vagy tegnap előtt a Twitter profiljukat. Completely on Unreal Engine 5 for a visceral horror experience. It's Unreal return Engine to the world of Layers of Fears. Get a dose of this. Unreal Engine 5-ben, ugye, Layers of Fear Universe-ben. Someone once said insanity runs in our families. Let it run. Ezeket szerettük, ezeket a játékokat. Jók voltak. Igen, igen, igen. Nice. They say it's a tale of sadness and guilt of an artist trapped in a place beyond redemption. Úristen, de elbaszott lesz ez. Szokásos. This is a story of my fear, pain and hatred, of the horror of my loneliness. It is mine to tell. Szerintem hozni fogják a szokásos cuccokat. Minőség jó lesz, misery. All this suffering. There was no other way. Shouldn't have. You really shouldn't have. An empty shell cannot live forever. It cannot live at all. Hát hangulatos lesz, az biztos. I was trapped in this house, bound by this body. Now I break free. Majd jövő év eleje környékén. Ez nagyon menő lesz.
Nagyon-nagyon This October, Gotham Knights Arise. Ez volt a másik dolog, amiről beszéltünk a stream előtt, hogy erről lesz szó. Batgirl, Nightwing, Red Hood and Robin to protect Gotham. Ugye ez a játék rohadt sokat változott bejelentés óta. Let's head to Montreal to hear from executive producer Fleur Martin. Kíváncsi vagyok, hogy mit mutatnak bele. Láttunk már többször gameplayt, meg voltak itt már állítások, hogy hány player co-op lesz, meg minden, és ezek mind változtak. I'm Fleur Martin. I'm the executive producer on Gotham Knights. Today, we are thrilled to share more with you on one of our beloved knights, Nightwing. This showcase is the first in our character series, and we're really looking forward to share more with you as we continue working towards our launch on October 25th. Október 25, és elvileg addig fogjuk látni a többi karakterről is az ilyen reveal videót, de ez most Nightwing. Jól emlékszem, srácok, segítsetek a chatbe. Ez a játék elméletileg jött volna előző genre is, de most már csak current genre jön. Ez egyik dolog, ami változott. És a multiplayer részben is változott a dolog. Azaz, köszi srácok. Csak next genre jön. Ja, nem hiszem pontosan, de amúgy ez milyen stílusú játék? Mint a Batman. Ja, hogy egy, hogy egy történet. Igen, ugyanolyan. Multi-combo system, minden, amit akarsz. Meg ilyesmi, a fight az fullos gameplay, de mondom, már volt belőle gameplay, és ugyanolyan, mint a Batman. Csak ugye co-opban játszható. És ugye Robin, Nightwing, Red Hood, meg Batgirl. Látod? Nagy a multisex. Fuck yeah! Ezt nagyon várom, ezt a gémet. Szerintem kurva jó lesz. És olyan szinten, hogy single-be játszani, beszarsz. And now we welcome... Oh, look who it is. Neil Druckmann from Naughty Dog, co-president of Naughty Dog. Great to have you with us. Get ready, srácok! Tudom, hogy sokan várták, tudom, hogy volt, aki már félszemmel oda kukkantott. And I think we jinxed ourselves. We were joking about last night, like, watch the assets will leak, and lo and behold. De tudjátok, miről van szó. There's some stuff that hasn't leaked that we have lots to share with people about all things at Naughty Dog. But first of all, it is it's a big month actually for Last of Us fans because Last of Us 1 and 2 both launched in June, and it's nearing its 2-year anniversary for Last of Us. Én attól függetlenül, hogy ugye kicsusszant a dolog, kicsusszant, attól függetlenül baromira örülök neki, és aki esetleg nem tud róla, annak ez most tetszeni fog. They're still sending us letters and art, and these characters in this journey and this world mean so much to them. And it's just been kind of amazing. Like Last of Us Part 2 early this year passed a pretty big milestone. It sold over 10 million units. And that kind of support, that kind of success, we're so grateful to our fans. It has allowed us to grow as a studio, and now we can take on multiple projects, more than we've ever had at the same time. Nice. Multiple projects, okay, very interesting. So, what can Last of Us fans expect in the future from you? Thank you for asking, Jeff. Yes. So one of the things we mentioned a while back is what started out as a multiplayer mode has evolved due to the team's ambition. They really wanted to do something beyond what we've ever done before at Naughty Dog. And we felt the way to do it justice is to make it a standalone title. And they've been working on it for the past 2 years. Ambition has grown, and we're not quite ready to fully unveil it, but we're ready to lift the curtain a little bit and just give you like an update of where we're at. Okay, well, what can you tell us about this new standalone multiplayer game? Yeah, so we have a concept art that we want to show. But what I can tell you is that this game is big. Okay. It's as big as any of our single-player games that we've done, and in some ways bigger. Tehát dolgoznak egy standalone multiplayer játékon. Ugye a Last of Us 1-nek amúgy volt multiplayere, ha valaki még emlékszik rá. Úgyhogy nagyon érdekes. Nagyon érdekes. I'm sure our fans have already figured it out. And it's really cool. And it's being headed by Vinith Agarwal, Anthony Newman, and Joe Padnatti, all veterans of Uncharted and Last of Us.
Valószínűleg olyan lesz, mint az Uncharted multiplayer, amilyen volt, meg a Last of Us 1 multiplayer volt. Az a jó kis Naughty Dog-os multiplayer. És most egy standalone játék lesz. Naughty Dog storytelling fused with multiplayer live game. Látványosak voltak azok annak idején. Meg amúgy szerették az emberek. That's not all. We also have something that de nem erre gondoltam. On the internet every day it feels like amikor azt mondtam, hogy örülni they're filming the Last of Us show for HBO, right? Yeah, so for the past year, we teamed up with Craig Mazin of Chernobyl fame and HBO to adapt The Last of Us into a TV show. They've been filming, and it's pretty incredible. The stuff I'm getting back, when we're looking back at Naughty Dog, we can't help but feel emotional. Érkezik ugye a Last of Us sorozat is. And the quality is so high. Fognak mutatni szerintem most már valamit. To what we've made in the game. I just can't. I couldn't be proud of, like, again, Craig and that whole crew and everybody that's up there. Pedig ez király lenne. And their last day of filming is tomorrow. So holnap lesz az utolsó nap. Craig is up there right now, kind of wrapping it all up. So it's pretty close. It's closer than you might think. And you actually got to direct one of the episodes? Yes, I think that really speaks to the kind of collaboration and trust that exists between Naughty Dog and HBO. They invited me to direct one of the episodes. I think we have an image from the episode I actually directed. Ooh, okay. So we could first look. Let's take. Okay. So you could see this is a certain museum that players might know from the game. And I really have to talk about Pedro Pascal and Bella Ramsey, and not only directing them, but seeing them do all the other episodes. They've thrown themselves at these roles for a whole year. Watching the nuance that they bring to these characters, their relationship on and off camera, I couldn't help but think about Troy Baker and Ashley Johnson. It felt so similar to the chemistry those two actors had when we made the game. And it really feels like this is going to be something special. And I will say this will be the most authentic video game adaptation yet. Well, I mean, that first image that they put out, it feels like a game, everything that I've seen, videójáték adaptáció lesz ebből. Jó, hát nagy szavak. Meglátjuk ugyanazt. Elvileg igen. Front side now for the first time. Mondjuk Last of Us-nál a sztoritól eltérni az elég szar lenne. Érted? You'll hear about it very soon. That's all I'll say right now. All right. Well, Last of Us HBO, very, very exciting. And I hear you actually have a couple actors from the show who are going to join us here. We happen to have a couple actors here that are part of the show. We should bring them up. Okay, come on up. Oh, what's up, guys? Oh, hello. Surprise. Troy's back again. Hello, Troy. Megint itt van. I'm a little confused, though. I thought maybe Pedro Bella, but Troy Asher out here. From the game, right? So when Craig and I started working on the show, almost one of our very first meetings, we said, Hogy hívják a Troyt? And we're such fans of the talent and like helping us create Joel and Ellie. We felt like it was so important that they become part of the show, and it wasn't. Tök durva, hogy ők is részesei, ők voltak az eredeti hangja Joelnek, és na bazd meg elfelejtettem. Most így hirtelen mit eszembe a neve. Normális, bazd meg. Ők az eredeti voice actorok. Ellie, köszönöm. On the internet there's so much like talk about mindig ebbit akarok mondani, de akkor meglincselni. Because it kept a complete secret that you were up there, you filmed your roles by now, obviously. Keeping secrets with this franchise is kind of old hat. Like we've had today. It was one of the hardest things for us to do is to not let people know that, because we're so proud of it and the work that we did. We worked hard. The crew, I have to say, when I walked out on set, to be met with literally every person that I met on that crew is such a fan of this game, and they all knew what it was that they were working on and committed to working on this project because of their fan and their love for the game. Was one of the greatest. It was like I was coming home to friends. Yeah, the attention to detail, the crew was amazing. Bella and Pedro are they're so perfect, and we've been trying to sort of describe that feeling of sort of seeing them in person. It's like the characters coming to life. Pedro. It's so much more than that. I feel like I can't fully explain it, but I am so excited to be a part of it. And valószínűleg itt a forgatási napokon ott is volt. I think it is going to be. Mármint Pedro Pascal? Igen, úgy mint a Mandalorian. I love the story. I love just being a part of the I'm so excited.
El tudom képzelni, hogy 2 helyszínen forgott, tudod, az Obi-Wan Kenobi, meg a Mandalorian, és akkor így forgatták, és tudod, ment a meló, és akkor így oldalt Pedro Pascal, meg Hayden Christensen, így egész nap ittak, bazd meg, mert mind a kettőre. Egész nap be voltak baszva. So sneaky. All right, well, we're so excited to... Maybe it's already on Twitter by now. Hey, all right, well... Let's talk about what was on Twitter earlier today. Lots of talk about szóval, the idea. amiről beszéltünk, az ez. It looks like you guys are remaking the original game. Elkészül az eredeti Last of Us remake-je. People the definitive version of the first game that wasn't encumbered by any technology. Wanted to find a way to get even closer to our original vision, and we're able to do it on the PS5 Nem remaster. and PC. And instead of talking about it, let's remake. All right, let's take a look at the Last of Us Part 1. Úgy néz ki, mint a 2. Igen. És hivatalosan igen, már szeptemberben érkezik. So why'd you leave Boston? I've been on quite the adventure. Elég durván néz ki. I reckon it's got something to do with that girl. It's got everything to do with that little girl. Úristen, menj már, jól néz ki. Mert a PS4-es remaster se volt rossz, de ez azért durva. Ez a remake. You know, Szeptember 2. I've never been this close. Eszméletlen. Is the outside? So is that everything you hoped for? Can't be any worse out there. Szóval ez azért tényleg nagy ugrás. Igen, jön PC-re is. Can it? Once upon a time, I had somebody that I cared about. And in this world, that's good for one thing. Get you killed. I can take care of myself. How many close calls have we had? I get into trouble down there. You make every shot count. Én úgy tudom, hogy ez a remake-ben benne lesz a DLC. Hope you know how to use that thing. I've had some practice. Azért jól néz ki nagyon. The Last of Us Part 1. És akkor also in development for PC. Tehát valószínűleg később érkezik majd PC-re, de jön PC-re is. What's your reaction to that? Yeah, we hadn't seen that yet. Yeah, you're watching it in real time. Yeah. It's because you did these. These performances you did a decade ago. Yeah. You didn't go back in. I mean, you used the original performances. Yeah, actually, we came up with a process where we could take the original animation that we did for the faces and kind of like retarget it on these new rigs. Tehát akkor semmit nem kellett ugyanúgy újra játszani. De akkor megőrizték ugyanazt. Side by sides here, just how much it has changed. That you went and és ez a remaster, nem az eredeti játék. Everything was rebuilt from the ground up. Same art director, re-art directed the whole thing from the ground up. But the great thing about these faces is that they're closer to the original performance. All the animators went and studied those videos. Az durva, hogy megvan ugye a mocap. És az alapján össze tudták rakni a nagyobb felbontású karaktert is. We could talk about like this brand new AI, like all the combat is redone. Hát igen, a combat, hogyha olyan lesz, mint a Part 2-ban, az kurva jó. Nekem az nagyon tetszett. We wanted to give, knowing because of the show, because they're all new players for PS5 ez tök majd, hogy szeptember 2-án jön. We wanted them to have the definitive version of The Last of Us. Nem volt terve nekem, hogy újra játszom az első részt, de... I mean, when was the last time you guys played the game? I actually played it again just to refresh my memory before working on the show. I was just a glutton for punishment, and I went straight from playing part 1 straight into part 2. And so the last time that I played literally would have been 2 years ago, since we're celebrating the anniversary of part 2 coming out. So I mean, it looks like I'm definitely going to be up for another playthrough with this. I can't wait to go back, because it was you guys did such an amazing job on that original game. Az, hogy PC-n is átértek az emberek, az ugye it's really night and day. Hát hogy fog kinézni? I imagine that, think of The Last of Us 2 combat, but kind of that back in The Last of Us 1. Well, it's the whole, like, all the new animation system, the new AI system, everything we've learned on, like, Uncharted 4, Last of Us 2, we apply to this, again, to give that definitive version. Just to give a quick shout-out, this project is headed up by Matthew Gallant and Sean Sky. You'll hear a lot more about it and see a lot more about it over the coming weeks leading up to the igen, mert ugyanúgy, igen. All right, and shortly thereafter on PC. We will look forward to it. Neil, you've talked a lot about games directed by other people. What are you directing? You still making games? Still making games. Okay. I haven't given up my day job. It's a little early to talk about it. Maybe if someone in PlayStation wants to leak it, then we can talk about it now. Otherwise, we'll save it. But you do have a new project.
do have a new project, but we'll save it for another Summer Game Fest. Okay. Szóval új projekten dolgoznak. Úgyhogy ugyanabban a pozícióban dolgozik, mint eddig. Szóval lesz új Neil Druckmann game. Ki tudja milyen? Még nem mondhatja el. De azért ez elég. Érdekes lesz. All right, well, that is going to do it. Thanks to Naughty Dog and PlayStation for that very special look at The Last of Us and the entire franchise and where things are going. Very, very excited about that. All right, Summer Game Fest continues over the next few days. Coming up right now on this very stream is Day of the Devs with I Am 8-Bit and Double Fine, including an exclusive new look at the planet Atlanta. And then the Devolver Digital Showcase. Tomorrow, we've got Netflix Geeked Week, which I'll be co-hosting, and the Tribeca Games Showcase streaming, along with the Epic Games Store Showcase. And then finally Sunday, it's the Xbox and Bethesda Game Showcase. Stream them all at summergamefest.com. As for me, I'll see you again in August when we are back live in Cologne, Germany for Gamescom opening night live on August 23rd. Igen, meg augusztus 23-án meg lesz a Gamescom opening, ahol szintén lesznek új trailerek. And finally, I'm excited to share that Summer Game Fest will return in June 2023 as a digital and in-person event to bring the gaming community together. Hogy jövőre is lesz Summer Game Fest. And remember, there are more events and announcements to come. We'll see you soon. Nice. Okay. Szuper. Átváltunk erre a kislára. Jó. Ezt meg akkor leállítjuk itt a háttérbe. Ez mi a tököm? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Day of the Devs. Jaj, ez a Day of the Devs. You don't know what Day of the Devs is? Az jön Day most. of the Devs is the greatest and definitely the lehalkítottam. Bocsász. Semmi gáz. Amúgy itt lehet a háttérbe felőlem. Igen. Még itt hagyd beszélni. Igen. Én... Nem volt Dead Island 2. És betrolkodta a Goat Simulator. De volt. De úgy lett volna igazad volt, úgy lett volna igazi, hogyha lett volna tényleg. Igen. Én megmondom őszintén, hogy azért nagyon furcsa a helyzet most, Jani, mert hogy mondjam neked, a legutóbbi Summer Game Fest végén ugye volt egy ilyen One More Thing, aminek keretein belül ugye az Elden Ringgel zárták a tavalyi Summer Game Festet. És én most csak azért vagyok egy kicsit bosszus. Hogy nem volt ilyen? Ne. Szerintem a Last of Us remake lett volna ez a csattanás így a végére. Csak hát ugye kilékelték 2 órával az event előtt. És látszott is rajtuk amúgy a csalódottság. Igen. Ez igaz. Én ezt sajnálom. Ezt a dolgot. Ja, amúgy valószínűleg tényleg úgy tervezték, hogy szerintem az lesz a nagy durranás. Ha nem is így tervezték, nekem az az érzésem. Hát az tényleg nagy durranás a Last of Us-t játszani PC-n. Hát, meg eleve az a remake az nagyon-nagyon király. Igen. De láttunk nagyon-nagyon jó dolgokat. Nagyon-nagyon jó dolgokat. Én egyáltalán nem vagyok csalódott az eventben magában. Dehogy is, hát vicces, az első harmad az atom volt, basszus, iszonyat durva dolgokat mutattak. Én aminek nagyon örültem, hogy látok a Callisto protokollt. Azt én is. Az nagyon. Rengeteg sci-fi horror game lesz. Iszonyat. Biztos. Nem is tudom, talán az egyik legérdekesebb nekem az a rutin volt. Igen. De azt már mondom, régen láttuk, és én emlékszem, ez annyira régi, hogy akkor még VR-oztunk, és az volt, hogy Oculusra is jön a game. Igen. Jeff azt mondta, hogy legelőször egy évtizede jelentették be, szóval kb. Ott körül. Igen. És az annyira vártam én azt, hogy azt nyomjuk VR-ban, milyen epic lesz, hát eltett 10 év. De jó lesz. VR nélkül is. Apróság, ráérünk, nem? Igen. Szerintem abszolút ráérünk. Voltak jó bejelentések, rengeteg sok trailer volt szerintem, tehát az már eleve király, hogy annyira nem volt sok úgymond ilyen üres járás, és a többi. Tény, hogy én nagyon akartam látni a Space Marine 2-t, azt se láttuk, Bioshockat se láttunk, Dead Island 2-t se láttunk, pedig ezeket nyomadták. Igen, és a God of War-os tippem se jött be. Igen, az se jött be. Nem baj, ettől függetlenül jó event volt ez. Én azt gondoltam, hogy most be fogok csokkantani amúgy ezen az eventen, hogy őszinte legyek, és amúgy jó volt, de az a baj, hogy most már biztos vagyok benne, hogy vasárnap sokkal durvább lesz. Vasárnap be fogunk csokkizni, ez biztos, ez nem kérdés. Szerintem igen. Szerintem igen. Én azt hittem, hogy most megcsinálják olyanra, hogy nagyon oda fog verni a Summer Game Fest a vasárnapi eventnek is. Most már majdnem biztos vagyok benne, hogy az lesz a legdurvább.
Ez olyan volt, mint az előzenekara lenne az Xbox Bethesda eventnek. Kicsit igen. Az a baj, lesznek szétszórt kis reveal-ek még, azokat majd Twitteren igyekszünk megosztani, vagy nem tudom. De az Xboxos event az így oda fog verni. Az event előtt nem ezt mondtam. Igen. Az event előtt én abban reménykedtem, hogy itt el lesz dörrentve egy pár nagy dolog. De így majdnem biztos vagyok benne, hogy a vasárnap az jó lesz nagyon. És mint kiderült, ma még éjfél körül lesz a TheVR event. Igen, tudom, de azt most nem nézzük a TheVR eventet nem nézzük, pedig állati lesz, ti viszont biztos, nézzétek. Biztos, hogy lesznek jó gémek, mert azért tavaly is, hogy visszaemlékszem, mennyi jó játék voltak, igen. Ott biztos, hogy lesznek, igen. Majd meglátjuk, én szerintem majd holnap reggel nézzem meg. Tényleg ott jelentették be azt a kis varjus játékot, mi is volt annak a címe? Amikor tudod, az kis madárral mentél a varjúval. Igen, az jó game is volt. Death Door. Igen, az volt. Na, igen, az volt. Biztos, hogy lesznek most is jó megjelenések, de TheVR egyre durvább dolgokat csinál. Egyébként pont a Flying Wild Hognak készül most egy ilyen western shootere, akik a Shadow Warrior-t is csinálják, úgyhogy az biztos, hogy állati lesz, és az biztos, hogy ott lesz. Na. Nem tudom, hogy mit várjak a vasárnaptól. Mi legközelebb velünk akkor találkoztak így közvetítésügyileg. Igen. De jó lesz. Ott nagyon nagy a szortiment. Hát a Starfield eleve, hogyha abból lesz egy... Ott nagyon sok. Mindenki az Avowed-ot akarja látni. Ott sok minden lesz nagyon, srácok. Az egy nagy event lesz. És ráadásul Xbox Bethesda, szerintem kevés lesz az üres járás. Mondom, én nagyon kíváncsi lettem volna, azt hittem, hogy itt nagyobb durranások lesznek, de függetlenül jó lesz. Nem volt ordibálás, srácok, jogos, de elkezdtem kiabálni a Dead Island-es fasságban. Gót szimulátorra ordítottunk. Ott már majdnem mardostam a dolgokat, csak aztán ott a Pigeon John szám nagyon nem akart úgy hangzani, ahogy, és lekonyult. Ez volt a baj. Pedig majdnem beszartam. Ez volt a baj, de lett, amilyen lett, srácok. Amilyen lett. Remélem azért élveztétek velünk ezt az eventet. Remélem. Jó volt megint együtt nézni. Köszönjük szépen, srácok, nektek, hogy itt velünk tartottatok. Próbáltam én is figyelni, amennyire tudtam, meg jókat mosolyogtam. Köszi szépen nektek. Igyekszünk továbbra is fedni a dolgokat. Ami biztos, az, hogy a vasárnapi Xbox Bethesdát azt lőjük. Nyilván ez a Summer Game Festnek ez a mai, meg az a nagy lövése. Illetve lesz kedden egy Extended eventje az Xboxnak, amit később jelentettek be. Valószínűleg azt is megnézzük veletek, hogyha van hozzá kedvetek. Lesz egy ilyen extended, és akkor elméletileg, amit vasárnap bejelentenek játékok közül, egy párat még pluszba bemutatnak részletesebben. Kedden. Igen. Lesz egy ilyen plusz event. Szóval, ha van kedvetek együtt nézni, mi szívesen megnézzük veletek, majd ezt megbeszéljük, de mondom, a menetrendben úgyis benne van. Persze, írjuk a menetrendben a dolgokat. Srácok, még egyszer hadd említsük meg, mielőtt elköszönünk, hogy holnap egy ilyen közös megegyezésre, visszahozunk egy kis nosztalgiát a nagy YouTube csatornára, és úgy dolgozzuk fel az új Supermassive játékot, a The Quarry. Ahogyan az Until Dawn-t, tehát a YouTube-on lesz epizodikusan. Nagyon ugyanúgy. Rohadják meg, még a covert is úgy csináltuk meg, ahogy a régit, csak hogy legyen egy kis nosztalgia feeling azoknak, akik szerették ezt a dolgot. Úgyhogy holnap azzal jövünk, és emellett még délután egy kis Lego stream is lesz, mert amúgy nem látjátok, de ott van már hátul. Ott van. Úgyhogy Gillette, úgyhogy jó sok minden lesz. Mit csinált? Hát mutassuk már meg. Ja, jó, hozd. Jó, oké. Egy másodperc. Mutassuk már meg a Legót. A seggem. Visszatérve a Quarry-ra, reggel 9 óra 1 perckor a YouTube csatornán ajánlom, hogy ott legyetek, és este 6-kor is. Dupla résszel fogunk kezdeni. Na, mutassuk a Legót. Itt van, nézd. Ezt fogjuk kirakni holnap a Kreatív Havi terapikus streamben, de ezt tudjátok már megbeszéltük. Így is lehet, várjál, figyelj. Ez az, mutasd te, Jani. Itt van. Neked mélyebb a hangod, igen. Úgyhogy állatcuc lesz. A léleksimogató kreatív stream keretein belül, amiből ugye havonta 1 van, vagy 3. Átalakul. Csak mondom. Ugye havonta 1 van, vagy 3. Azt beszéltük meg, ez mint egy újítás, ugye, aki nem tudja a stream csatornán, hogy minden hónapban egy ilyen kreatív projektet csinálunk ilyen kis léleksimogató szinten. Már volt puzzle, most lesz Lego. Nagyon jó lesz. A Space Marine végigjátszás okán a következőnek majdnem biztosan Warhammer figurafestésnek kell lennie, de most ezt inkább hagyjuk is. Úgyhogy ezek ilyen havi 1-2 streames dolgok, de ezt már megbeszéltük, mert... Basszus, nyáron Lego stream. Igen, nem is tudtuk volna karácsonyig várni vele, mert túl türelmetlenek vagyunk, meg ez kicsi karácsonyra.
Igen. És mivel csak Pisti rakja most a legót, ezért lesz overhead kamera, és faszán lehet majd látni, hogy legózik. Ja, igen. Ez most nagyon közelről lehet majd látni, igen. Úgyhogy ez van, mert mindenkinek elege van már a videójátékokból. De ez menő is. Mint a kurva élet. Úgyhogy pörög tovább, nagyon szépen köszönjük. Nagyon köszönjük. Így van. Srácok, még egyszer, hogy itt voltatok velünk, és akkor holnap találkozunk. Hát reggel. Reggel 9-kor, meg a happy hour-ben is. Happy hour közben lesz kis horrorjáték, meg minden lesz. Na, tudjátok, szokásos. Így van. Jó, igen. Nyugi, a TheVR végigjátszás az menni fog hétvégén is. Ja igen, azt tervezzük, hogy egész, tehát minden nap tényleg lesz. Igen, úgy, ahogy régen volt. Péntek, szombat, vasárnap, hétfő, végig. Igen. Azt nem tudjuk, hogy hány részes lesz. Holnap dupla rész? Holnap dupla rész lesz. Úgy, mint ahogy a prók, úgy csináljuk. Mint a prók. Na, srácok. Debrecenből Csövesbe. Jó éjszakát. Jó éjszakát, mindenkinek köszönjük, hogy itt voltatok. Szevasztok. A régi intro, ami az outro, azzal megyünk. Szevasztok.